Sok szeretettel köszöntök minden kedves nézőnket. Ma egy kicsit különleges alkalom van, és egy egészen más jellegű műsor vagy beszélgetés, mint amelyet szoktunk itt készíteni. Méghozzá azért, mert ezen a mai napon 3 vendégem van. 3 különböző korosztályból, 3 különböző sportágból, és 3 különböző szerepben, ami a sportot illeti. Itt van apa, fia és unokája, van egy atlétánk, van egy kajakkenu versenyzőnk, illetve van egy fallabda versenyzőnk, van egy edzőnk, van egy sportvezetőnk, és van egy sportolónk. Hát szeretettel köszöntelek benneteket, Kárai család. És akkor, hogy részletezzem. Tehát itt van velünk Kárai Kázmér, aki Baj Béla díjas atléta mesteredző. Itt van velünk a fia, Kárai Péter, a Magyar Kajakkenu Szövetség alelnöke, illetve a nemzetközi elnökség tagja, nem mellesleg MOB tag. És Kárai Botond, a legfiatalabb a korosztályok közül, korosztályos magyar bajnok fallabdázó. Hát köszönöm szépen, hogy eljöttetek hozzánk. Szerintem ez egyedülálló a magyar sportban. Kezdjük veled, jó, elnézést kérek, Kazinak fogom szólítani a nagypapát, mert hogy mi nagyon-nagyon régóta ismerjük egymást, és így szoktuk meg. Szóval először is gratulálok a Baj Béla díjhoz. Ez egy olyan állami kitüntetés, amit kevesen kapnak meg, elképesztő eredmények kellenek hozzá, és szerintem nagyon boldog lehettél, amikor megkaptad. Ez így van. Én is szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Amikor megtudtam, hogy ezt a díjat megkapom, akkor utána néztem a névsornak, hát grandiózus. A Szécsi Tamástól kezdve Gyarmati Dezső, Mocsai Lajos, hát reggelig sorolnám azokat a neveket. Otthon megkérdeztem a szűk családi körbe, hogy és mit keresek én itt? És volt rá válasz? De mit mondanál erre, Boti? Mit keres ő ott? Mi az, amiért ő oda került a te meglátásod szerint edzőként? Hát én, amikor a nagypapámmal edzettem, én mindig azt láttam, hogy ő nagyon beletette a munkát, tényleg érdekli a tanítványainak a munkája, és nem csak a pályán edző, hanem azon kívül is. Te is edzettél vele? Igen. Mertél neki ellent mondani? Nem. Mert olyankor mi történt? Hát... nem tud szigorú lenni, nehogy azt mondd. Hát nem szigorú volt, de nyilván megcsináltatta mindig a munkát, szóval nem volt lazsálás, mindig meg kellett tenni a maxot. Peti, te mire gondoltál akkor, amikor megkérdezte, hogy miért pont ő? Szerinted miért pont 1978 óta edző, tehát ugye több mint 4 évtizede, és mind ugye most legutóbb ugye az öttusában Gulyás Michel olimpiai bajnok lett, és az ő futóedzője volt, de öttusában már korábban is volt eredménye, mint tájfutásban, ahol Oláh Katalin 2-szeres világbajnok tanítványa van, triatlonban is volt tanítványa, aki olimpián indult, illetve atlétikában is hosszú ideig nagyon eredményes munkát végzett, ott is ugye Európa-bajnoki 6. helyezett a legjobb eredménye tanítvány edzőként. Tehát, hogy végignézzük, akkor 4 sportágban alkotott olyat több mint 4 évtizeden keresztül, ahol azt gondolom, hogy megfelelő helyre került ez a díj, és ezt talán elfogultság nélkül mondhatom. És ezt a díjat a Sportminisztérium hozta létre a sportszakemberek számára, azon sportszakemberek számára, akik jelentős nevelő-oktató tevékenységükkel, életművükkel a magyar sportot és sportolókat az egész világon elismert eredményekhez segítették, így szólt tehát az a díj, amelyet sikerült elnyerni. Boti, te hogy csináltad azt, hogy ki tudtál bújni az alól, hogy atléta legyél, vagy mondjuk öttusázó, vagy adott esetben a kajakkenút folytasd, és a squash lett az a sportág, amit te nagyon magas szinten művelsz a korosztályodban? Hát nálam sose fordult meg az, hogy kajakozzak, vagy fussak. Én mindig ütősportágat, vagy labdasportágat próbáltam ki. Először pingpongoztam, utána elkezdtem squasholni. És hány évesen kezdtél squasholni? 8 évesen kezdtem el, 7-8 éves koromban kezdtem el, hát második osztályos koromban. Segítsetek egy kicsit, hogy kieshessetek a szerepetekből. Azt szeretném kérdezni, hogy az anyukák, a feleségek milyen szerepet játszanak abban, hogy te ennyi ideje edző tudsz lenni, hogy te ilyen sportvezetői karriert tudsz befutni, és hogy ő sportolni tud. Kezdte az édesanyáddal, jó? Hát anya mindig is támogatott, szóval ő mindig ugyanúgy mögöttem volt, mint apa. Nyilván vele nem annyit beszélünk a sportról, de ő is ugyanúgy támogat és segít. De apával egyfolytában a sportról beszéltek? Hát többnyire igen. Meg sporteseményekre járunk, szóval hát otthon a családi ebédnél általában a sport a téma.
Nyilván óriási támogatás a feleségem. Egyrészt mind a két gyerekünk sportol, ugye a Botonnak a húga is, ő akrobatikus fitnessezik, a Kitty, elég magas szinten világbajnokságon is indult már, és én magam is ugye a sportvezetői tevékenységem, nekem van egy civil állásom mellette, azért ez egy jelentős időigénybevétel, és ezt nagyon szépen tűri és segíti, tehát nyilvánvalóan az ő együttműködése, támogatása szükséges ahhoz, hogy én ezt csinálni tudjam. És azért civilben is úgy dolgozol üzletemberként, hogy egy nagyon magas szinten és színvonalon. És akkor mi újság Edith asszonnyal, aki ezt az egész családot így egybefogja? Hát, hogy érzékeltessem, hogy milyen kihívás elé állítottam én, amikor a Péter megszületett, és van neki egy 2 évvel idősebb nővére, akkor rá 2 hétre vagy 3 hétre elmentem Ulcinba, edzőtáborba, mert akkor még én azt lehet mondani, hogy kicsit túlzás, a profi atléta voltam. Na most ott maradt a nejem egy 3 hetes kisgyerekkel, meg egy 20 hónappal fiatalabb lánnyal. Hát most akkor te is nagyon jól tudod, hogy egy nőnek azért ez mit jelent. Jól jön a támogatás. Sokszor azt mondta, hogy 3. emeleten laktunk, lift nem volt. És nem igazán többet volt edzett, mint te az edzőtáborban a tanítványaiddal. Még azért hadd tegyem hozzá a családi képhez, hogy a nővére a Péternek itt Magyarországon testnevelő tanárt itt végzett, személyi edző, 16 éve kint él Angliában, ott elvégezte a akrobatikus torna edzőit, és utána elvégezte ugyanennek a sportágnak a versenybíróit, magyarul pontozó bíró. Versenybíróként akár ide is ültethetnénk, hogy itt egy 4. szerep, amiről még nem beszéltünk itt eddig, tehát tökéletesen beleírjuk. Úgyhogy így felmérheted azt, hogy milyen feladatok elé állítottam. Igen, én már rég felmértem egyébként, azért is szerettem volna, hogyha beszéltek erről. Peti, amikor nagyon ritkán beszélünk a te sportvezetői karrieredről, mert vagy a fiadról beszélünk, vagy az apukádról beszélünk, de azért az, amikor például az olimpián Gulyás Michel olimpiai bajnok lett, és láttuk a képeket édesapádról, aztán láttuk azt, hogy Botiról mondjuk itt is beszéltek a stúdióban a szövetség képviselői a válogatott kapcsán. Szóval, hogy olyankor te otthon így kihúzod magad, és akkor nézed az egyik hírt, a másik hírt, hogy viszonyulsz ehhez, miközben egy harmadik sportágban elképesztően sokat segítesz a sportolóknak. Nyilván nagyon nagy büszkeséggel tölt el mind a fiam, mind pedig az édesapám sikere. Viccesen azt szoktam mondani, hogy édesapám válogatott atléta volt, kiváló sportoló, a fiam kiváló fallabdázó. Én voltam egyedül a tehetségtelen a sportban, úgyhogy én viszonylag hamar abba hagytam. Az eszedet kellett akkor használni? Hát azért lettem sportvezető, mert talán itt egy picit több aktivitást tudok kifejteni. Most már egyébként a szabadidőmnek egy jelentős részét ez lefoglalja, tehát mind az Európai Szövetség, mind a Nemzetközi Szövetség mellette a MOB tagság, a Kolonics Alapítványnál lévő feladatok, sportolók menedzselése, mert azért ezzel is foglalkozom. Tehát így a csomag azért viszonylag nagy, de nagyon örülök, amikor azt látom, hogy ugye apukámtól milyen sokat kaptam, és hogy ő még ennyi idősen is ilyen sikeres tud lenni, és még a jóval fiatalabb korosztálya, Tamás Botond öttusázó is még korábban azt mondta, hogy ő azt szeretne, hogy Kazi bácsi menjen vele, és szerintem ez nagyobb dicséret mindennél, amikor 2 generációval lejjebb is valaki azt gondolja, hogy vagy lehet, hogy több generáció segíteni tud neki, vagy nagyon nagy öröm, amikor tudom, hogy a fiamnak megpróbálok segíteni, és látom azt, hogy milyen szépen bontogatja a szárnyait, és néha már kicsit zavarhatja őt, hogy én tanácsot adok neki, meg segítek, de én már más sportolókkal végigjártam ezt az utat, és ő nagyon fogékony erre, bár néha tiltakozik, de én látom rajta, hogy azért termékeny talajra hull, hogyha mondok neki dolgokat. Te édesapádat viszed magaddal, amikor elmész maratont futni, mert ugye ebben ő azért meglehetősen tapasztalt edzőként, apukaként, szakmailag és minden egyéb téren, de például téged hova visz a te édesapád, amikor azt mondjátok, hogy na most menjünk el egy sporteseményre? Fú, nagyon sok verseny, egyébként kajakversenyen is voltunk már, foci meccsekre szoktunk el, nekem azok a kedvenceim egyébként. Ugye én fociztam, ezért nagyon szeretem a focit, szóval nagyon közel áll hozzám, de ugyanúgy jön velem squash versenyekre is. Általában vele szoktam menni, vagy az edzőmmel, de legfőképp ő szokott elkísérni egyébként.
Ilyen icike-picike időnk van, úgyhogy azt szeretném megkérdezni, hogy te, mint a legidősebb tagja ennek a hármasnak, mi az, amit a sportból nekik kettőjüknek feltétlenül át akartál adni? Hát egy az, hogy alázatosak legyenek, a sport szeretete az alap, de azt mondtam, meg azt indikáltam nekik, hogy alázatosak legyenek, és céltudatosak, sikerorientáltak, de egyébként azt szoktam mondani a tanítványaimnak is, hogy ez az életre is igaz, nem csak a sportra, de az életre is igaz, a sportra egy kicsit hatványozottabban. Tudom, kicsit előre szaladunk. Nem vagy könnyű helyzetben, de nagyon szerencsés vagy, és nagyon szerencsés a majd valamikor megszületendő gyereked, mert generációk tudását fogja továbbvinni, ami a sportot illeti. Gratulálok nektek, példaértékű mindez, örülök, hogy tudtunk róla beszélni. Köszönöm, hogy eljöttetek. Köszönjük a meghívást. A kedves nézőknek pedig köszönjük szépen, hogy itt voltak velünk. Viszontlátásra!